ami indul el az alapvonal felé, és teszi át a túloldalra. Nagyon nagy gól! Nagyon nagy gól! Ominger Gergő góljával megvan a vezetés. 1-0 a találkozó állása. Szépségdíjas talált, ami nem ment könnyebb megoldásokból, az megy egy nehezebb, technikailag bravúrosabban kivitelezhető megmozdulás után. Ominger Gergő góljával tehát megvan a vezetés. 1-0 a találkozó állása. Ez valóban szép gól volt. Gratulálok a győzelemhez. Két ellentétes félülő volt, ez az elsőben is megvoltak a lehetőségek, a másodikban viszont be is ment a lehetőségek közül egy, ami viszont meg nem tűnt annak, hogy óriási helyzet lesz. Szóval nézzük először az első félülőt, hogy ott mi nem sikerült, vagy miért nem sikerült. Igen, az első félidőben nagyon sok zicsert adtunk ki, megvoltak a lehetőségek, de ez valamiért nem sikerült berúgnunk egyet se belőle. A második félidőben pedig szerencsére sikerült nekem betalálni, aminek nagyon örülök, és hát első gólnak a bajnokságban fantasztikus érzés volt. Hát és ráadásul nem is akármilyen gól volt, ami úgy tűnt, hogy sokkal nagyobb zicser, abból nem lett gól, ez meg ami meg elsőre nem is tűnt akkora nagy helyzetnek, azt meg nagyon szépen megoldottad. Hogyan emlékszel vissza a gólodra? Hát igen, úgy emlékszek vissza, hogy a Komáromi Gyuszi elment a szélen, benézett, a hosszon üresen érkeztem, beadta nekem, én pedig elrúgtam a labdát, és ollózva hosszúba visszarúgtam.